Első napirendi pontként a kistérségi gyermekjóléti és családsegítő szolgáltató központ nyári táboroztatásának tájékoztatóját hallgatták meg a településvezetők a Moson-Magyaróvár térségi társulás legutóbbi ülésén. Második pontként a 2015. évi tagdíj megállapítása szerepelt. Árvai István elnök a térségi fenntartású szociális intézmények működéséhez nyújtott támogatás emelését javasolta. Ennek az anyagi alapját egyébként azt képezné, hogy korábban döntés született a térségi hulladékgazdálkodáshoz történő hozzájárulás csökkentéséről, tehát ilyen módon a települési önkormányzatokat plusz befizetés nem terhelni, csak egy más célra tennénk át ezt a támogatási formát. Ilyen módon a térségi szociális intézmények működése egy picit biztosabb lábakon állna. Hiszen a normatíva sem a bérkiegészítésre, sem pedig az épületek karbantartására nem elég, hangsúlyozta a társulás elnöke. A tanács elfogadta a tagdíjról szóló javaslatot. A természettudományos oktatás megújítása a Moson-Magyaróvári Kossuth Lajos Gimnáziumban című pályázat fenntartási kötelezettségéről is szó esett az ülésen. Helyi és vidéki iskolák az érintettek, gyakorlatilag a labor működésére vonatkozó közös együttműködés az, amire rá vagyunk ilyen módon kényszerítve. És hát arra próbálom ráirányítani a figyelmet, hogy a térségi iskolákból a gyerekek beutaztatása, az ő labor körülményeiknek a megteremtése is költséggel jár. Hát szeretném, hogyha ez is hozzájárulnának az érintett önkormányzatok. Hammer Frigyesné, a Moson-Magyaróvár és környéke nyugdíjas egyesületének elnöke az ülésen ismertette az egyesület 2015. évi programtervét. Mindig törekszünk arra, hogy adjunk valamit, hiszen a mi korosztályunk letette már azokat az értékeket, amiket le lehetett tenni. Az egyesület elnöke a programok megvalósításához a településvezetők támogatását kérte. Az ülés végén a társulás elfogadta a költségvetés módosítását.